Mennyi idős? Pisti, állj ide! Kezembe vehetem? Igen, ahogy? Meg csak kellett kérni. El is emelheted. Egy fotót kérek? Halleluja. Jó. Hát csak Jézus az. Jó. Te apja. Áldja meg az Úr. Milyen kedves? Szép. Örökkévaló mennyatyánk, Uram. Uram, köszönjük, Uram, ezt az alkalmat, Uram. És köszönjük, Uram, hogy a szülei, Uram, azt a döntést hozták, Uram, hogy Te neked akarják, Uram, bemutatsz. Köszönjük, Uram, hogy Uram, az ő szüleinek a szívében az volt, Uram, hogy oda szánják Te neked, Uram. Hogy Uram, Te légy a gondviselője. Amen. És Uram, Te neveld őt, Uram. És Uram, legyen mindig, Uram, a Te kezed, Uram, ő rajta. A Te áldásod legyen mindig ő rajta, Uram. És Uram, Te vezesd, Uram. Minden lépteit, Uram. Minden gondolatait, Uram. És Uram, Te légy mindig mellette, Uram. És amikor növekedni fog, cseperedni fog, Uram, Te óvd meg őt, Uram. És szeresd őt, Uram. Uram, mikor eljön, Uram, hogy elmegy óvodába, iskolába, Uram, főiskolába, Uram, Uram, Te akkor is ott légy mellett, Uram, és vigyázz rá, Uram. Uram, töltsd be őt, Uram, túláradó módon, Uram, hogy Uram, a Te kegyelmed által, Uram, tudjon nőni, Uram, ez a gyermek, Uram, és a Te szereteted által, Uram. Köszönöm, Uram, hogy Uram, a mai nap, Uram, be tudjuk mutatni, Uram, látánt, Uram, Te neked, Uram, hogy Uram, a mai naptól, Uram, valójában, Uram, a Te gyermeked. Amen. Köszönjük, hogy a szülők, Uram, ezt a döntést hozták, Uram. És Uram, áld meg, Uram, az ő szüleit is, Uram. Áld meg, Uram, az ő nagyapját, Uram, az ő nagyanyját, Uram. Szeretetben, Uram, tudjon nőni, Uram, az a gyermek, Uram. És Uram, mindig ott légy mellette, Uram. Köszönöm, hogy imádkozhattam, Uram, ezért is Te hozzá. Ezért, Uram, legyen áldott, Uram, a Te drága szállat, Uram, a Jézus nevében. Amen. Halleluja! Dicsőség neked. Nem emelem fel. Szeretünk. Halleluja! Halleluja! Amen. Dicsőség az Úr. Halleluja! Köszönjük neked. Halleluja! Jó kis. Meg fogjuk gondolni, most Nem is. Nem. Jó vagy. a gyülekezetet Hát kérem, az adó jó hogy kis jó vadukám. aki be van merítve, az emelje a kezét, és akkor megáldjuk őt. Jó? Halleluja! Az ő szüleivel. Halleluja! Halleluja Jézus nevében. Valami jobb lett. Halleluja Te, Uram, hogy mennyire vagy. Segítsen a gyülekezetet. Te, Uram, aki mennyire vagy. Uram, jöjjön el a vészállás. És legyen meg, Uram, a tartsalat. Uram, köszönöm, Uram, hogy ezeket, Uram, ezt a párt, ezt a házat. Uram, megállott, ezzel a cseppű gyermekkel. Hogy
Uram, tudjon, Uram, nőnő, megáldom, Uram, az ő apukáját, hogy igazság szerint, és nőjön az ő. És Uram, olyan apa legyen, Uram, és tudjon felnőni, ő is, Uram, el a feladat, hogy meglássa, Uram, magában, és felismerje azt, Uram, hogy Te benne lakozol. És megáldom, Uram, az ő édes anyukáját is, Uram. És köszönöm, Uram, hogy van rá hit arra, Uram, hogy mert megáldottad, Uram, ezzel a gyermekkel, Uram. Köszönjük őt, Uram. És tudjuk, Uram, hogy minden gyermek, Uram, az áldás, Uram, ezen a földön. És te azt mondtad, Uram, hogy töltsétek be a földön, szaporodjatok, növekedjetek, Uram. Köszönöm, Uram, az ő életét, Uram. És megáldom, Uram, Natánt, Uram, hogy szeretnék, ölel rá, és te jóságot, Uram, neveld őt. Uram, törd meg. Nem is sír. Nagyon jó kis. Natán, nagyon. Na, Örülök, hogy itt vagy. jó viselkedés. Nagyon jó viselkedés. Mivel atósod, neked édesapád, fontos az, hogy mindig legyetek az alkalmakon, mert ti gyermeketek mindent szokálnak. És azt a példát fogja látni, amit ti látnak. És nagyon fontos, hogy a gyermekében és a keresztény megtérő legyen, újjászületjen, és tartozzon Istennek a családban. Nekik szeretnék keresztülni, és így. Kik a keresztény? Nagyon sok van. Amen. Akkor egyszerre fogunk. Kik még a keresztülnek? Halleluja. Jönnek jövőre? Halleluja. Jó sok. Menj, Atyám! Az Úr Jézus nevében, Uram, jövök, Uram, a keresztülőkért, Uram. Uram, megáldod őket, Uram. És Uram, tudjanak ott lenni, Uram, ennek a gyermeknek, Uram, az életében, Uram. És tudjanak, Uram, keresztszülőként, Uram, gondoskodni, Uram, Natánról, Uram. Hogy amikor bárhol lesz, Uram, hogy tudjanak, Uram, róla, Uram, a növekedéséről, Uram, a tanulmányairól, Uram, hogy tudják őt segíteni mindenben, Uram. Uram, a te akaratod. És megáldom, Uram, a keresztszülőket, Uram, keresztapákat, a keresztanyákat, Uram. Áld meg őket, Uram, hogy, Uram, jó keresztények legyenek, Uram, és gyümölcsöző legyen az ő életük is. És tölts ki, Uram, rájuk, Uram, a te kegyelmedet, Uram, a te jóságodat, Uram, a te vigasztalódat, Uram, küld el, Uram, az ő életüket, Uram, és áld meg őket, Uram, a Jézus Krisztus. Amen. Halleluja. Halleluja. Szeretem. A mai alkalmunkat ezzel bezárnám. Nagyon örülök, hogy itt lettem köztetek, és ha netán valami kérdésetek, vagy bármi van, akkor még most van rá lehetőség. Mikor jössz? Kérdés. Mikor jön? Akkor ne tessék majd még elmenni. Jó, rendben van. Senki ne menjen, majd csak készültek a Berceli asszonyok keresztényeket és
Semmit. Ne menjen senki se. Akkor ne menjetek sehova, jó? Élek hozzá. Egy táplálékra is szükség van, nem csak Várjál, igen, mert ott várj. Aki netán adakozni szeretne, most arra van lehetőség. Jó? Halleluja. Halleluja, Jézus Jézus. Halleluja. Köszönjük ezt a szépen. Jó. Köszönjétek, nekem ne köszönjétek. Nekem ne köszönjétek. Sziasztok. Örülök, hogy köztetek meg. Elsőnek úr élben. Köszönöm szépen. Gondolom nem megy. Jó étvágyat mindenkinek! Jó étvágyat, pásztor! Edith! Jó étvágyat! Egyél! Esti táplálékra is szükség van. Jó étvágyat, pásztorok! Jó étvágyat! Nem süt rám a napsugár, nem lesz többé térsemben, nekem terhénem egyedül vagyok. Éjszakán törnek rám, és én úgy érzem, megfojta magát. Félelem és fájdalom kínoszta lelkem, hogy Halleluja. megpróbáltam, hogy nagy dolgot teszek. Minden emberhez nagyon jó leszek, és ha megbántanak, nem lesz szívemben harag, el sem Hogy bizony,